Érdekes tudathasadás videósorozat 6. részéhez érkeztünk. Az elmúlt részben már taglaltam, hogy magyar állam, a magyar állami intézmények milyen hatással vannak a többi országos, kontinentális és egyéb intézményekre, és azokon átszűrődve a helyi csoportokra is. Most megnézzük, hogy milyen szervezetek vannak Kanadában. Hát Kanada majdnem, hogy kontinentális, hiszen az egyik óceántól a másik óceánig ér, és az északi sarktól pedig egy teljesen kellemes, mediterrán éghajlatba is belenyúlik. Legjobb tudomásom szerint 3 szervezet van Kanadában, mint országos szervezet. Az első, amiről tudok, és ezzel kezdem, mert nem tudok semmit sem róluk, tehát a Kanadai Magyar Kulturális Tanács. Semmit nem írnak magukról, nincs honlapjuk a Facebookon, csak ennyi van róluk, hogy Message Now, semmi a céljaikról, hogy hogyan lehetnek tagok, hogyha valaki esetleg a kulturális tanácsba szeretne részt venni, semmit nem tudunk róluk, állítólag csak egy kis csoport néha összejön, és ezt nevezzük Kanadai Magyar Kulturális Tanácsnak. Minden esetre a vezetője ennek előnyét élvezi most Magyarországon. És ha már Magyarországról beszélünk, a második kanadai országos szervezet, ami nem is országos szervezet, hiszen a magyar állam által fenntartott diaszpóra tanácsról van szó, és ez tehát a Kanadai Magyar Diaszpóra Tanács. 2010-ben úgy döntöttek, hogy de jó lenne akkor összehozni egy olyan állami intézményt, ami közvetlenül szemmel tarthatná a nyugaton élő kanadai, amerikai, ausztrál és egyéb, tehát a nyugaton élő magyarokat. Csodálatos, ugye? Nos, a diaszpóra tanács minden évben találkozik. És mit tesz a magyar állam? Minden évben az összes diaszpóra tanács tagot Magyarországra repíti. Ott ellátja, ott részt vehetnek a tanácskozáson és reprezentálhatnak, aztán visszamehetnek ingyen és bérmentve, ahonnan jöttek. És nem csak a közvetlen diaszpóra tanács, hanem, hogy hozzátegyem, a Kanadai Magyarok Országos Szövetségének elnöke is ugyanúgy részt vesz ebben. Tehát őt is ingyen repítik, ingyen reprezentálhat, ingyen jöhet vissza. Mi az előnyünk abból, hogy van ez a Kanadai Magyar Diaszpóra Tanács? Fogalmam sincs. Illetve egy fogalmam van, mert hiszen a Körösi Csoma program ösztöndíjasait ők szervezik meg, illetve ők javasolták először, hogy ez a program meginduljon, tehát ez a költségteher az állam számára tulajdonképpen a Diaszpóra Tanácstól jött. Hogyan fognak össze minket, nem tudom, az biztos, hogy a fülünkbe azért suttognak. És van a Kanadai Magyarok Országos Szövetsége, amit 2012 tavaszától kezdtek el szervezni, 2012 őszén alakult, és 2012 decemberében már az elnöke repült Budapestre a Diaszpóra Tanácsba, és vissza Kanadába. Mi a meghatározó mind a 3 szervezetnél? Mind a 3 szervezet kiáll a magyar országi kormány álláspontok mellett. Teljes elkötelezettséget vállal a kormányzati álláspontok mellett. Ebből a szempontból ki kell mondanom, mivel a Fidesz most már nem fiatal demokraták szervezete, hanem jobboldali oligarchák csoportja, hogy ez egy jobbos szervezet, tehát Kanadában nincs olyan önálló szervezet, akik a kanadai csoportokat csak kanadai szempontból szerveznék, és az ő javukra dolgoznának. Kinek a javára dolgoznak? Természetesen a magyar állam javára. Hiszen a
Kanadai Magyarok Országos Szövetségének és a Diaszpóra Tanácsnak teljesen hasonló, csak esetleg más szavakkal megfogalmazottak a célkitűzései. Megint csak fogalmam nincs, hogy a Kanadai Magyar Kulturális Tanácsnak mik a célkitűzései. Tehát a második melléklet az szorosan ide kapcsolódik, tehát akkor 2015. októberében az Ottawai Magyar Rádióban foglalkoztam ezzel a kérdéssel, amik fölvetődtek az Ottawai Magyar Fórum szervezésekor, mert nem találtuk átláthatónak és megbízhatónak a Kanadai Magyarok Országos Szövetségét. És a mai napig sem bizonyították be, hogy azok. Ugye a célkitűzései között szerepel a magyar nemzeti érdekek pártatlan képviselete a kanadai, a magyar és a világ közvéleménye előtt. Természetesen a Kanadai Magyar Diaszpóra Tanácsnak ugyanez a célkitűzése. A pártatlant hál' Istennek ott kihagyták, hiszen nem pártatlan, hiszen a magyar állam mai kormány álláspontját képviselik, és nem volt még olyan cikkük, olyan hozzászólásuk a honlapjukon, ami a kanadai magyar kormányt bármiben nemhogy kritizálja, de elgondolkodtassa, hogy talán ezt azért másképp kellett volna csinálni. Második pontja a Kanadai Magyarok Országos Szövetségének a célkitűzése: a kanadai diaszpórában élő magyarság nemzeti öntudatának megőrzése, kultúrájának, történelmének és népi hagyományainak ápolása. Pontosan ez a célja a Diaszpóra Tanácsnak is. Ezt állapították meg a magyar állandó értekezleten keresztül, és ezt a célt tűzték ki a Magyar Diaszpóra Tanács elé is. Harmadik pont, a hazai és kárpát-medencei magyarság támogatása és segítése. Elnézést. Politikai segítésről tudok, de segíteni komolyan, anyagilag, hozzájárulni valamihez, természetesen megint csak a magyar állampolitika által jóváhagyott dolgokhoz természetesen támogatjuk, hozzájárulunk, jaj de jó. És miért van benne ez a pont? Miért nincs benne, hogy a kanadai magyarok támogatása? Miért nincs benne az, hogy az ideérkező magyarok, a beteg magyarok, az öreg magyarok, a fiatal magyarok, bármiféle, de kanadai magyarok támogatása? Érthetetlen, nem? És a következő pont a kanadai magyar szervezetek művészeti, gazdasági, tudományos és szabadfoglalkozású körök közötti együttműködés elősegítése. Pontosan ez a Magyar Diaszpóra Tanácsnak is a célkitűzése. És pontosan ez, ami miatt a magyar állandó értekezlet ezt a szervezetet megalakította. Hiszen bele akarnak szólni, hiszen alakítani akarják a helyi szervezeteket. Van-e valahol a Kanadai Magyarok Országos Szövetségének a honlapján? És nézzétek meg, mert én nagyon gyakran megnézem, és soha nem találom. Ahol elszámolnának arról, hogy mit tettek, hogy mit támogattak, azokat a díjakat, amiket beszednek, pontosan mire fordították, hogy mit tettek értünk a kanadai közösségekért. Megmondom, nemzeti összetartó műsorokat hoztak be Magyarországról, és ezt kötelezően elterítik a kanadai közösségeknél, akik a KÁMOSZ tagjai. És természetesen csak azok kapnak Körösi Csoma program ösztöndíjast, akik ezeknek a tagjai. De nem fogunk akárkit támogatni, csak azokat, akik elkötelezettek a magyar állam politika felé. Tehát mit hiányolok még? Mert a KÁMOSZ-ról tudunk a legtöbbet, az
ottawaiak tudnak a legtöbbet a Kámoszról, hiszen innen szerveződött Feszti Dániel az első elnök, aztán Lapahos Tibor az egyik alelnök, Torontóból Bedefazekas Zsolt, tehát ők szervezték ezeket a dolgokat. Gyakorlatilag a mai napig ők tartják kezükbe, bocsánat, Feszti Dániel ebből kiesett, most már Vaski Gábor az elnök. Azt hiszem, hogy ha tagszervezetekről van szó, először is tudnunk kell azt, hogy pontosan melyek azok a tagszervezetek, akik tagjai. Ne legyen átfedés a tagszervezetek tagjai között, hiszen egy montreali egyén része lehet a cserkészetnek, az egyházi szervezetnek és a nem tudom milyen szervezetnek, tehát 3 szervezet fog utána fizetni járulékot, illetve díjat a Kámosz felé. Na, de vegyük azt, hogy tagjai vagyunk, mert támogatjuk ezt a Kanadai-Magyar Országos Szövetséget. Mit tesznek? Van-e éves teljes beszámoló? Van-e éves teljes költségvetésük? Van-e az előző évre anyagi beszámolójuk? Meg tudják-e mondani, hogy a rendezvényszervezésen kívül mit tettek valójában a tagszervezetekért? Nem tudok róla. Nem kötik őket össze, nem ismertetik őket össze, nem adnak nekik platformot arra, hogy ötleteket adjanak át egymásnak. Semmit. Ez tehát nem lehet szervezeti, ez egy politikai álláspont, és ez alapján működtették a szervezetüket. Még egy problémám van a Kanadai Magyarok Országos Szövetségével. Rendben van, hogy a tagszervezetekből áll össze ez az országos szervezet. De vajon ők kiket delegáltak a Kámoszba? És kikből kerül ki a Kanadai Magyarok Országos Szövetségének elnöksége? Hát ezt megkérdeztem egy ismerősömet. A Kanadai Magyarok Országos Szövetségének az elnökségében vannak olyanok, akik semmilyen kanadai szervezethez nem tartoznak. Sőt, nem is kívánatosak kanadai magyar szervezetben. Akkor hogy van az, hogy ők az elnökség tagjai? És erre azt válaszolta az ismerősöm, hogy hát, ezt a szervezetet ők szervezték, ők írták az alapszabályát. Nem kell demokratikusnak lenni ahhoz, hogy működjön. Olyannak kell lenni, amilyennek ők megszervezték. Köszönjük szépen. Nehogy véletlenül demokratikus legyen. Tehát 3 tagság létezik a Kámoszban. Az első tagság a szervezeti tagság. Tehát ott van például az Ottawai Magyar Ház, ő szervezetként belép a Kanadai Magyarok Országos Szövetségébe. A tagság száma után lehet nekik 3 szavazatuk. Megkérdeztem, hogy kiket delegált az Ottawai Magyar Ház, és kik azok, akik ezt a 3 szavazatot leadják minden alkalommal, amikor az elnökség összejön. Olyan is van? Nincsen küldöttség. Nem küldtek senkit. Csak megszavazták, hogy tagjai lesznek, és aztán utána puff, a többi ne érdekelje a tagságot. No, tehát mi volt előbb a tyúk vagy a tojás? Tehát volt a szervezeti tagság, és abból jöttek ki ugye az elnökség? Nem. Hanem volt az elnökség, az eredeti mag, akik ezt megszervezték, ők maguknak megvásárolták az egyéni tagságot, $50 egy évben megvásárolták azt, hogy bármi is van, ott ők szavazhassanak és irányíthassák ezt a szervezetet. Ők ezt úgy fogalmazzák meg, hogy megvásárolták azt, hogy dolgozhassanak. Én ezt nem úgy értékelem. Érdekes módon valahogy olyan a csavar az egészben, hogy minden évben újra választják őket, és akkor vehetik meg az egyéni tagságokat, hogyha benne vannak az elnökségben. De hiszen csak akkor lehetnek benne az elnökségben, hogyha egyéni tagok. Mert hiszen a tagszervezeteknek semmi köze ahhoz, hogy kik vannak az elnökségben. Akkor hogy van ez? És természetesen van egy harmadik kategória is, valami tiszteletbeli kategória. De
Ezt a szervezetet demokratikusnak nevezni nem lehet. És ezt a szervezetet összefogónak nevezni megint csak nem lehet. Összekapcsolónak a kanadai magyar diaszpora tanácssal és a magyar állammal és állampolitikával azt igen. Mert hiszen rajtuk keresztül jönnek át a programok és azok a dolgok, amikkel megkörnyékezik a magyarságot. És így már szépen tagszervezettől lefelé jönnek és susorognak a fülünkbe. Hát kérlek szépen, ettől kezdve ezt vegyétek számításba. Amikor a kámoszról van szó, és amikor a saját szervezetetekről van szó. Csak úgy lehettek politikamentesek, ha nem vagytok tagok. Köszönöm. Elmondom hát mindenkinek, próbáltam súgni szájon és külön, mindnyájatoknak egyenként külön a titkot, ami úgyis egyre megy, s amit nem tudhat más, csak egy meg egy. A titkot, amiért egykor titokban világra jöttem, vérben és mocsokban a szót, a titkot, a picin csodát, hogy megkeressem azt a másikat, fülébe súgjam a